köszöntöm én is a résztvevőket, és nagyon szépen megköszönöm a lehetőséget, hogy bemutathatom ezen a fórumon a foglalkoztatási paktumnak a létrejöttét és a tevékenységét. Itt akár a társadalmi felzárkózás program, akár az esélyegyenlőségi program résztvevői számára. És hát elnézést kérek azoktól, akik pedig már jól ismerik a működésünket, mert most az elején egy kis ismétlés következik az ő számukra. Tehát mit is jelent ez a foglalkoztatási paktum, vagy más néven partnerség? Ez egyfajta együttműködés a munkaerőpiac szereplői között, és arra irányul, hogy az adott helyi térségi problémákra közösen keressünk megoldásokat, és olyan projekteket indítsunk, amik egymást erősítik, és ezáltal ilyen pozitív szinergiákat hoznak létre. És hát mi a célja egy ilyen partnerségnek, hogy a helyi foglalkoztatási és a gazdasági helyzet javuljon, és a hátrányos helyzetű célcsoportok esélyegyenlősége minél inkább meg tudjon valósulni. Egy ilyen partnerségben nagyon sokféle szereplő vesz általában részt, munkahelyi központ, cégek, kicsik, nagyok, multik, KKV-k, képző intézmények, önkormányzatok, egyéb önkormányzati intézmények, civil, szociális szervezetek, szakmai szervezetek és a média képviselői is. Egy pár szót a paktum létrehozásának előzményeiről. Tehát a menedzsment szervezet, amelyik a KAK Nonprofit Közhasznú Kft. Mi a Szent István Egyetem területén működünk, és az egyetem többségi tulajdonában vagyunk. És 2006 óta kezdtünk el ilyen esélyegyenlőségi programokat megvalósítani különböző hátrányos helyzetű célcsoportok számára, ilyen szakmai és egyéb képzésekkel munkába visszasegítő programokat működtetünk. És hát elég hamar rájöttünk, hogy ahhoz, hogy ezek a programjaink sikeresek legyenek, ahhoz egy széleskörű összefogásra van szükség, hogy jó munkakapcsolatban legyünk képzőintézményekkel, munkahelyi központtal, foglalkoztató szervezetekkel, szociális intézményekkel. Tehát így elég hamar kialakult ez az igény, hogy hát egy csapat az mindenképpen kell a sikeres munkához. És hát ezért, amikor ez egy Európai Uniós lehetőségként megjelent, hogy foglalkoztatási partnerségeket támogatja az Unió, hogy létrejöjjenek, akkor ebbe rögtön bele is vágtunk, és egy konzorciummal indult el ez a közös munka, amelyben részt vett a akkor még regionális munkahelyi központ, a kistérségi társulás itt a Gödöllői Kistérségben, a Szent István Egyetem, és hát munkaadóként a Tízpróba Magyarország Kft. Vagy más néven a Decathlon. És ez egy körülbelül másfél éves projekt volt, amelynek keretében megalakult a paktum, és 60 alapító szervezettel taggal jöttünk létre. És hát azóta, hát elmondhatom sajnos, hogy ahogyan a projekt befejeződött, anyagi támogatás az nem hát keletkezett így a partnerségek számára, illetve volt még azóta is pályázati lehetőség, de csak a konvergencia régióban, amire mi nem voltunk jogosultak, de szerencsére sikerült azóta is fenntartani a paktumnak a működését, mert a szereplők mindannyian ezt annyira fontosnak tartották, és sőt, hát még azóta folyamatosan így hát gyarapodik is a létszám, úgyhogy most 73 különböző szervezet alkotja a paktumot, és hát itt a volt kistérségnek az összes önkormányzata, akkor van sok mikro, kis, közép és nagyvállalati, és oktatási, szociális intézmények, és médiapartnerek, civil szervezetek, iparkamara. És hát a paktum határai elég rugalmasak, tehát a nevünkből adódóan Gödöllői Kistérségi Paktum vagyunk, de aszódi veresegyházi szervezetek is csatlakoztak hozzánk. És hát azóta is a menedzsment feladatokat a GAK Nonprofit Közhasznú Kft. Látja el. Igen, tehát mivel is kezdődött ez a mi közös munkánk? Először egy foglalkoztatási helyzet felmérést végeztünk. Azt próbáltuk feltárni, hogy milyen tényezők akadályozzák itt a foglalkoztatási helyzet javulását, és hát ennek alapján erre építve létrehoztunk közösen egy foglalkoztatási stratégiát, majd a paktum hivatalos megkötése is megtörtént, és ezután pedig meghatároztuk a működési kereteket. Tehát a paktumot egy irányító csoport vezeti, ahol a különböző szektoroknak a képviselete megvalósul, és ennek az irányító csoportnak az elnöke kezdettől fogva a munkahelyi központ helyi kirendeltségének a vezetője. És hát munkacsoportok is létrejöttek,
a pályaorientációs vállalkozás fejlesztési és esélyteremtési munkacsoport kezdte el működését, és kialakultak információs csatornák, van egy honlapunk, és vannak szektoriális levelező listáink, ahol azóta is sok információ forog folyamatosan. És hát volt itt még a projekt idejében egy csapatépítés is, ami tényleg nagyon sikeresnek bizonyult abból a szempontból, hogy az ilyen kicsit ilyen informálisabb alkalmak során alakultak ki tényleg olyan jellegű együttműködések, kezdeményezések, amik aztán nagyon messzire vezettek. Tehát hogy is néz ki ez az irányító csoport? Itt most jelenleg 17 fő vesz ebben részt. Itt látszik, hogy a különböző szektorokból hányan tagjai. Így néz ki tehát a partnerségnek a szervezeti felépítése. És akkor most az egyik ilyen sikertörténetünkről egy pár szót, aminek hát a gyökerei szintén a bizonyos csapatépítéshez nyúlnak vissza. Tehát itt egy olyan helyzetfelismerés született, hogy bár itt a térségben számos gyógyszergyár működik, mégis folyamatos munkaerőhiányban, hát leginkább vegyésztechnikus hiányban szenvednek, és nagyon nehezen tudnak munkaerőt találni, mivel hogy az országban viszont csak nagyon, azt hiszem, egy vagy két helyen folyt korábban ilyen jellegű képzés. És hát ennek a hiánynak a képviselője ebben az együttműködésben a Teva gyógyszergyár ZRT volt, akik tehát itt a paktum keretében a munkahelyi központtal, egyrészt másrészt pedig a Madách Imre szakközépiskolával megismerkedvén alakítottak ki egy ilyen együttműködést, aminek az volt a célja, hogy majd előbb-utóbb itt az iskolában is legyen vegyésztechnikus képzés és ilyen hasonló képzés, és hát aztán később, amikor indult ez a folyamat, akkor a Nasszály Galga Tiszk is belépett ebbe a folyamatba. És tehát ennek eredményeként először egy egyéves laboráns képzést sikerült létrehozni, amelyet a munkahelyi központ finanszírozott, majd utána sikerült az iskolában a vegyésztechnikus képzést is beindítani. Tehát itt mondjuk a paktumoknak ez egy nagyon fontos szerepe lehet, hogy egy adott térségben feltérképezzék, hogy milyen jellegű ilyen képzési hiányok vannak, a hiány szakmákat hogy tudjanak igazítani képzéseket. Aztán egy másik tevékenysége a paktumnak egy úgynevezett pályaorientációs modellprogramnak a megvalósítása volt, ami egy kicsit tehát olyan módon kapcsolódik az előző témához, hogy lehet, hogy megvannak a hiány szakmák. Lehet, hogy létre is jön egy ennek megfelelő, nagyon hasznos képzés, viszont az még mindig probléma lehet, hogy mondjuk az iskolások nem ismerik fel ezt a hosszú távú mondjuk karrier lehetőséget, és nem érdeklődnek az adott képzés iránt, tehát ők is egy fontos célcsoportja ennek a munkának, hogy már időben ismerik meg, hogy a környékben milyen szakmákat lehet tanulni, hol lehet majd hosszú távon eredményesen elhelyezkedni. És hát ezt is célozta meg ez a bizonyos pályaorientációs modellprogram, amelyben általános iskolás végzős tanulókat szólítottunk meg. Itt ebben a programban tulajdonképpen a programnak a vezetője az a Kontakt Alapítvány volt, és ennek a programnak a során először szülői értekezletek, rendhagyó szülői értekezletek voltak, rendhagyó osztályfőnöki órák, pályaorientációs csoportfoglalkozások az már a gyerekek számára, és utána megszerveztük azt, hogy leginkább a paktum tag munkaadó partnereknél ilyen gyárlátogatások történtek, a tanulók az érdeklődési körük alapján tudtak ellátogatni különböző kisebb-nagyobb cégekhez, akár pékségbe, akár egészségügyi intézménybe, akár a Zöld Híd Kft.-hez. Úgyhogy hát ez nyilván ez egy olyan tevékenység, amelyik majd úgy igazán hosszú távon fogja megmutatni az eredményességét vagy hatását. Igen, és akkor egy pár szót az esélyteremtési munkacsoport munkájáról. Itt szerveztünk 2011-ben még egy konferenciát, és készült egy kiadvány is a megváltozott munkaképességek foglalkoztatásának elősegítésére. Ebben a munkacsoportban együttműködtünk a helyi cigány kisebbségi önkormányzattal is, és talán ennek az együttműködésnek is lett az az eredménye, hogy elég, tehát ilyen esélyegyenlőségi területen nagyon erős pályázati aktivitást mutattunk, és nagyon sok nyertes pályázat is volt, illetve van itt a térségben.
Most körülbelül most fog véget érni mind a három olyan projekt, amelyik a kisgyerekes nők munkaerőpiaci reintegrációját segíti. Ebben a három projektben összesen 7 paktumtag is részt vesz, és tovább emellett még egy nyertes szociális szövetkezet projekt is zajlott a közelmúltban. És hát miért is hasznos a paktumban való részvétel? Ezt meg is kérdeztük a paktum tagjainktól, és hát megpróbáltam így összegyűjteni a legjellemzőbb válaszokat. Tehát itt, ami nagyon sokat számított a tagoknak, hogy egy bővülő kapcsolatrendszert be tudtak bekapcsolódni, közös projekteket hoztak létre, munkahelyi központtal javult az együttműködés, média kapcsolatokra, üzleti együttműködésekre tettek szert, közös rendezvények is születtek. És nagy létszámban sikerült az együttműködés eredményeképpen megváltozott munkaképességűeket is elhelyezni. Itt csak egy kis rövid figyelemfelhívás, hogy működik a paktumnak a honlapja, ahol hát igyekszünk rendszeresen friss információkat föltenni a működésünkről. És hát mit csinálunk most, mi az, amire hát így a kapacitásunkból futja jelenleg? 2011. november óta az üzleti reggeli rendezvénysorozatunk a Szoli étteremben működik. Itt havonta más témával jelentkezünk, általában olyan témákkal, amik a munkaadókat leginkább érdeklik, és mondjuk foglalkoztatásban is akár segítséget, támogatást nyújthatnak. Tehát évente van általában munkajogász előadónk, aki a munkatörvénykönyvéről, az esetleges jogszabályváltozásokról beszél. Akkor szokott lenni adószakértő, aki az adójogszabályok változásáról évente. Rendszeres vendégünk Zsuzsa munkahelyi központtal, a támogatási lehetőségekkel, de volt már téma üzleti kommunikáció, HR téma, munkavédelem, és hát most itt az utóbbi években a felnőttképzési jogszabályok változásával kapcsolatban is láttunk vendégül szakértőt. Akkor hát ezen kívül még, ami jelenleg zajlik, ez az információcsere, ami hírlevélben, levelező listán, különböző hírek áramoltatásában valósul meg, és hát az irányító csoport is rendszeresen találkozik, és hát évente foglalkoztatási fórumot szervezünk, ez az múlt évben különböző okok miatt nem jött össze, most idén biztos, hogy lesz május közepére, május 15-ére szervezzük. És hát azt tapasztaljuk, hogy aktívak a paktum tagok, és hát mondjuk legkevésbé sajnos a nagyvállalatok, akik valamilyen módon még nem ismerték fel az ebben rejlő lehetőséget. A Teva gyógyszergyárral is egy kicsit így hát meglassult a kapcsolatunk, akkor volt nyilván ez személyi alapon dől el azért a legtöbb ilyen együttműködés, ott változott a HR-vezető, illetve a debreceni központból irányítja most egy HR-vezető a céget, úgyhogy ilyenek is nagyon sokat számítanak az együttműködés kapcsán. És hát mint a jelenlegi tevékenységek kapcsán pedig még a mi saját programunkat említeném meg egy pár szóban, ami az egyik a három ilyen kisgyerekes nőket munkába visszasegítő támogatós program közül. Ez a Munkacsalád Egyensúly Program nevet viseli, és itt három munkaadó partnerünk szintén paktumtagok, a Gödöllő, KOB ZRT, a Királykastély és a Művészetek Háza Gödöllő. Ebben a projektben szakmai és egyéb kompetenciafejlesztő képzési programokat szerveztünk kisgyermekes nőknek. 47 főt vontunk be a programunkba, akik közül most már 28-an már dolgoznak. És egy másik fontos lába volt ennek a projektünknek, hogy gyermekfelügyeleti szolgáltatásokat is nyújtottunk folyamatosan. Régóta működtetünk játszóházat, most itt ebben a programban egy családi napközit is létrehoztunk. És hát a harmadik nagy tevékenységi része a programunknak pedig a munkáltatói érzékenyítés volt. Különböző esélyegyenlőségi szolgáltatásokat nyújtunk itt, akár esélyegyenlőségi terv készítése, akár tanácsadás. És itt még most akkor a reklám helye, hogy még április végéig tudunk ilyen egynapos érzékenyítő esélyegyenlőségi tréninget nyújtani azoknak, akik esetleg szívesen bekapcsolódnak ebbe, vagy akár EU-s pályázat miatt fontos számukra.
És tehát hogyan is fog ez a jelenlegi kisgyerekes projektünk folytatódni? Kata említette itt az előadásában, hogy indul most az országban egy munkaerőpiaci szakmai hálózat, amelyben civil és non-profit szervezetek tanácsadásokat, szolgáltatásokat nyújtanak kisgyerekes munkába visszatérő nőknek, illetve a női életszakasz különböző pontjain. És hát ebben az együttműködésben mi is részt veszünk, és júniustól indítjuk a szolgáltatásainkat itt az ország különböző pontjain, a felsorolt városokban indul majd ez a Nóra háló, és a szakmai irányítója pedig a Jólét Alapítvány. Úgyhogy én ezzel szeretném zárni a mondani valómat, és köszönöm szépen a figyelmet!